Üdvözlöm a nézőket! Szabó István vagyok, az a pénzügyőr főhadnagy, akit 2019-ben koncepciós eljárás keretében azért és úgy rúgtak ki a Nemzeti Adó és Vámhivatal bűnügyi főigazgatóság áru- és bűnelkezelő főosztályától, mert az ott tapasztalt korrupciókat észleltem, és annak ellenére, hogy azt tanácsolták, hogy fogjam be a számot, én ezt a megfelelő hatóságoknak jelentettem. A lista hosszú lenne, igazából a korábban írt, 2020-tól elkezdtem a komoly iratgyártást, ezeket nyilvánosságra fogom hozni, mindenféle kitakarás nélkül, tehát nevek, rendfokozatok, beosztási helyek, cselekmények. Nyilvánosságra fogom hozni azokat az ügyészségi irataimat is, amiben ezeket a konkrét cselekményeket lelepleztem. Ebbe beletartozik az a 42 milliárd forint értékű csalás, sikkasztás, amit a Nemzeti Adó és Vámhivatal központi irányításának a felső vezetése követett el. Kezdetben bűnüldözési nyomozó voltam, és hát minden feladatot elláttam, amit egy bűnüldözési nyomozó ellát, úgyhogy azt gondolom, hogy már ott elkezdtem kitanulni a szakmát, és abban a pillanatban szemet szúrt, hiszen ekkor már 30 éves voltam, a felszerelésem pillanatában, hogy nincs minden a legnagyobb rendben. Egy alkalommal is ez volt a fordulópont, egy szolnoki áfacsaló céghálózatnak a rajtaütése történt, ugye a kommandósok bementek előre, ők mindenkit földre tettek, megbilincseltek, férfiakat elvitték, mi ekkor bementünk, mint nyomozók, és az asszonyok maradtak otthon, azt hiszem 2 feleség, mind a 2 kisbabával, sírós kisbabával, majd úgy kezdtük el a házkutatást, ugye jogszerűen, ez csak a tulajdonos vagy az érdekelt, vagy valamilyen tanú jelenlétében folytatható. Ők felmentek azzal, hogy sír a pici és megengedjük el, hát természetesen a vezetőim lelkesen beleegyeztek, hogy menjenek csak föl nyugodtan a gyerekszobába, majd kiadták a parancsot, hogy készpénzt, aranyat keresünk. Ezeket természetesen saját zsebre kellett volna begyűjteni, tehát én nem akartam ebben részt venni. Ugye ezeket nem jegyzőkönyvezték le rendszerint, vagy csak egy részüket, mint feltárt vagyonbiztosíték, hanem egymás között szétosztották, és látták rajtam, hogy nem az a típus vagyok. És ebben a pillanatban megtört belém vetett bizalom, hogy egy jó kiállású, akkor még aktív sportoló voltam, jóval nagyobb bizomtömeggel, hogy ez az ember később veszélyt is jelenthet, ezért eltanácsoltak. A jogigazgatási koordinációs osztályra áttettek, ezt már akkor vadonatúj, tehát 2009-ről beszélünk, Huszti út 42 szám alatti ikonikus hivatali épületbe került erre sor. Olyan feladatokat bíztak rám, amivel elkezdtem belelátni abba, hogy a bűnügyi irattárból több száz, illetve több ezer bűnügyi akta hiányzik. Na most ezt úgy kell elképzelni, hogy a nagy ügyeknél, például egy ilyen áfacsalásos ügynél 10-15-20 bűnjelzsáknyi lefoglalt tétel is van. Ugye egy akta olyan 500 és 1000 oldal között van. Ilyenből 2-3 ügy is már több ezer, vagy több 5000-10 000 oldal is lehet, ez ügytől függ. És rájöttem, hogy ezek hiányoznak. Kifigyeltünk egy olyan bűnelkövető csoportot, Tóth Tamás, Semetka László, Kajuha Tamás és társaik, akiknek kifejezetten az volt a feladatuk, hogy ilyen bűnügyi aktákat, amiért fizetnek azok, akik ellen az eljárás folyt, eltüntessék örökre, tehát az irattárban ne legyen fellelhető, ugyanis ennek a bűnügyi metódusa az volt, hogy megszüntetési javaslattal küldték tovább az ügyészségnek, tehát a NAV, hogyha kifizették érte úgymond a váltságdíjat, vagy hát ezt a kenőpénzt, akkor a saját nyomozásában mindent rendbe talált, illetve vádképtelennek találta az ügyet. Rájöttem, hogy itt egy fertelmes nagy korrupció van, és a szokásos kommunista metódus szerint ugye mindig azon próbálják elverni a port, aki a legkevésbé érintett, tehát fegyelmi eljárásokat kreáltak ellenem azzal, hogy 4-be hajtottam a bűnügyi iratokat. Próbálom visszaidézni a pontos vádat, szolgálati kötelezettség megsegése, nem biztos, hogy pontosan mondom, most iratot meg kellene nézni, de hogy szolgálattal összefüggő bűncselekménnyel vádoltak meg egy fegyelmi eljárásba, aminek akár olyan súlyos következménye is lehetett volna adott esetben, hogy a szolgálati viszonyomat erre hivatkozva megszüntetik. Ez is volt a céljuk, hogy ugye egzisztenciális fenyegetettségnek tegyenek ki, és végül megállapították, hogy hát
Sajnálják, hogy lefolytatták az eljárást, nem sikerült ellenem bizonyítani, hiszen én nem követtem el semmit, a munkámat tökéletesen végeztem. Mint ahogy a raktárak túlterheltsége, az irattárak túlterheltsége mind a színjáték része volt, hiszen bármikor rá lehetett fogni, hogy egy hülye a irattáros, de ha nem te, aki éppen a munkát végzed, akkor az előtted lévő, az fegyelmi felelősség és nem lehet más megállapítani, tehát hogy a hiányzó bűnügyi aktáknak a nyomát ne lehessen lekövetni. Ez évi több százmilliós illetve milliárdos üzletág volt a megzsarolt, illetve a korrupcióban résztvevő nagyvállalatok részéről, azért, hogy ellenük ejtsék a büntetőeljárásokat, amit előre lebeszéltek a NAV vezetők, a közvetítőkkel vagy a cégvezetőkkel, és természetesen ugye mindig attól tartottak, hogy ha van egy kormányváltás, illetve egy NAV felsővezető váltás, akkor lehet, hogy az ügyeiket újra előveszik a megőrzési idő miatt. Ezért ugye a begyűjtött bizonyítékokat 2018-ig el lehetett ugye fizikai úton tüntetni, hiszen akkor 2018-ig nem volt kötelező minden egyes iratot a robotzsarú rendszerbe e-papír formájából, illetve szkennelve elektronikusan feltölteni, így később rekonstruálhatatlanná vált egy-egy bűncselekmény, hiszen ott a komplett bizonyítási eljárás az ugye a cetlik, listák, kézzel írt dokumentumok is minden felhasználásra kerülnek. Naivan összeírtam egy listát, hogy mely ügyek hiányoznak, és akkor vált gyanússá történet, amikor arra, hogy én jeleztem szabályszerűen, hogy ezeket az ügyeket nem találom, az akkori parancsnok helyettesen Benkő Tibor alezredes üvöltött, tajtékzott, mindenféle hülye marhának lehordott, hogy ekkora kretén még sose dolgozott náluk. Tehát egy olyan raktárban, ami kezelhetetlen volt, és áthelyeztek a jogi igazgatási koordinációs osztályról azonnali hatállyal, tehát ugye ilyen sem nagyon fordul elő, akkor még külön működő Nemzeti Adó és Vámhivatal bűnjelkezelési igazgatósága, talán ezen a néven futott, és amikor állandóra áthelyeztek egy fél év megfigyelést követően, tehát addig csak vezérnyelve voltam és utána lettem véglegesítve, pont akkor lett Nemzeti Adó és Vámhivatal bűnügyi főigazgatóság áru- és bérelkezelő főosztálya. Tehát egy külön hivatalból a BF főosztályává tették, ennek egyébként az volt a szakmai oka, hogyha most a szakmai dolgokról is beszélünk, illetve ez fontos, ugyanis amíg alsófokú, országos hatáskörű és illetékességű NAV szervként nem volt kötelező a nemzetbiztonsági átvilágítás, tehát a C-típusú, akkor még ugye C-típusú nemzetbiztonsági átvilágítás az állománytagokra. A bűnügyi főigazgatóság állományában, amikor bevonták, mint főosztály, minden ugyanúgy üzemelt, ugyanazokkal az emberekkel, ugyanazokkal a jogkörökkel, csak más volt a besorolása, akkor már ugye a nemzetbiztonsági C-nek meg kellett felelni, és ennek pedig az volt az oka, hogy ha valaki kimeri nyitni a száját, személyes konfliktusba kerül a vezetőjével, vagy el akar menni, úgy, hogy sokat tud. Tehát akár 10-15 éve benne van a sikasztásokban, lapásokban, bármikor rá tudnak húzni egy titkos és hamis bejelentés alapján egy nemzetbiztonsági átvilágítást, amiről ő nem tud, csak a végén, amire králnak ellen egy büntetőügyet, majd leteszik előzetesbe, meg esetleg el is ítélik. Na ez a fenyegetettség volt az, ami ugye féken próbálták tartani azokat az embereket, akik észlelnek. Arról van szó, hogy ezek az úgymond pitiáner elkövetések, tehát ami alkalmazotti szinten évi 10-20 millió forintról beszélünk. Osztályvezető, igazgatói szinten 1-200 millióról. 1-200 millióról. Bűnügyi főigazgatói szinten, NAV, központi irányítás felsővezetői szinten évi milliárdokról, és az, akik a politikából védték a Pintér mafia, évi 1000 milliárdokról. A NAV adatbázisába, tehát van egy központi elektronikus nyilvántartás, amit természetesen adatvédelmi okokból kizárólag az erre hivatott szupertitkos osztály kezelhet. Na most ott pontosan tudják, hogy melyik nagyvállalat mennyit sikaszt, de amennyiben kifizeti a védelmi díjat, tehát mennyit kell ledobni a NAV-nak, illetve a belügyi bűnszervezetnek, abban a pillanatban egyetlen revizor sem észlel semmit. Tehát gyakorlatilag a nagyvállalatok, tehát itt komoly, több 100 milliárdos éves bevételű vállalatokról beszélünk, és a fölött.